Beszélni fogunk a depresszióról. Now, depression is not something that I always talk about when I do my health talks. A depresszió nem olyan dolog, amiről mindig beszélek, amikor egészségügyi előadást tartok. But you know, I think in the future I will try to always incorporate it into my health talks because it's such a widespread problem. A jövőben próbálom majd mindig bele kalkulálni az előadásaimban, mert annyira elterjedt probléma. Across the world, over 350 million people have depression. A világon több mint 350 millió ember szenved depresszióban. In your lifetime, a woman has a 1 in 4 chance of becoming depressed. Élete során egy nőnek mi az egyhez az esélye ahhoz, hogy depressziós legyen valamikor. And 1 in 8 men have a chance of becoming depressed in their lifetime. És 8-ból egy férfinak van lehetősége arra, hogy esélye arra, hogy depressziós legyen élete során valamikor. Now, there's estimates that say by the year 2020, depression is thought to be the second most widespread disease after heart disease. A következtetések arra mutatnak, hogy 2020-ra a depresszió lesz a második elterjedtebb betegség a Földön a szívbetegségek után. Tehát második leggyakoribb betegség a szívbetegségek után. So if you think about that, that's like amazing. It's going to surpass cancer. Ha ezt átadjuk, ez egészen lenyűgöz, hiszen legyőzni, vagy több ember lesz depressziós, mint rákos. Now, I was very surprised by this. I was reading that in Hungary, 1 in 3 people will have depression sometime in their life. Azt olvastam Magyarországról, ami elég különleges tény, hogy 3 emberből 1 depressziós lesz élete során valamikor. 3-ból 1 magyar depressziót fog tapasztalni valamikor az élete során. And like 7% of that depression will be severe depression. És ezeknek a depresszióknak 7%-a súlyos depresszió lesz. So I was like, wow, that's a lot of depression in Hungary. És azt gondoltam, hogy ez elég sok depresszió Magyarországon. You know, and then someone told me yesterday that in Hungary, your folk songs are very sad. Elmondta nekem valaki, hogy Magyarországon a népdalok elég szomorúak. So then I thought, you know, this is like Korea. In Korea, we have very sad folk songs too. Arra gondoltam, hogy ez hasonló Koreához, mert Koreában is elég szomorúak a népdalok. So there's some similarities here. Hát vannak hasonlóságok. And then, you know, I was reading, I read an article in the Budapest Times. This is an old article. És egy régi cikket olvastam a Budapest Times újságban. Where, like, one of the newspaper writers said, like, Hungarians are like the saddest or gloomiest people on the earth. Egyik újságíró azt írta, hogy a magyarok a legszomorkásabb emberek a világon. Now, I don't know if that's true, because I haven't seen that many like gloomy people here in my almost 3 weeks here. Én nem tudom, hogy igaz ez, mert én nem láttam olyan nagyon sok szomorú embert az alatt, az idő alatt, amíg itt voltam. So I don't know, maybe I just haven't met them yet. Hát talán még nem találkoztam velük. But nevertheless, even in Hungary, depression is a serious problem. De akárhogy is Magyarországon a depresszió súlyos probléma. Now, I want to talk about the definition of depression. Szeretnék kicsit beszélni a depresszió meghatározásáról. So, you know, when people talk about depression, it's not like, oh, I feel depressed today. That's not depression. A depresszió nem az, amikor az ember fel, és úgy érzi, hogy olyan nyomottnak érzem magam, olyan depressziós vagyok. So, the definition of depression is at least 5 of these 9 symptoms over 2 weeks. Ez a depressziót akkor diagnosztizálják, ha az alábbi 9 tünet közül 5 szerepel az illetőnél legalább 2 héten keresztül fenn. So the first one is deep sadness. Az első ilyen tünet a mély szomorúság. The second one is apathy, meaning, you know, you don't have much desire to do much. A következő a fásultság, miszerint az embernek nincs túl sok kedve semmihez. The third one is agitations, meaning, you know, you may think that depressed people, they just sit at home and do nothing, but some people actually have the opposite. They become like very nervous. A harmadik a nyugtalanság, talán úgy gondoljuk, hogy a depressziós emberek csak otthon ülnek és nem csinálnak semmit, de néha ez pont az ellentetjébe fordul, mert nagyon nyugtalanok, idegesek lesznek. The fourth one is disturbances in sleep, not being able to sleep well. A negyedik alvászavarok, valaki nem tud jól aludni. Now some people don't sleep enough, some people sleep too much.
Vannak olyanok, akik nem alszanak eleget, és vannak olyanok, akik túl sokat alszanak. And then changes in weight and appetite. Aztán a súly és étvágyváltozások, Problems with concentration. koncentrációs problémák, And then just feeling worthless, like you are, you do not have any value. értéktelenség érzése, amikor az ember úgy érzi, hogy nincs semmi értéke. And then, disturbing thoughts like suicidal thoughts. Kóros gondolatok, például öngyilkosság vagy öngyilkosság gondolata. And then feelings of feeling very tired or just energy changes in general, low energy. És aztán kimerültség, alacsony energia, fáradékonyság. So if someone has at least 5 of these 9 for 2 weeks, you actually meet the criteria for clinical depression. Ha valaki az alábbi 9-15-ből 5-tel rendelkezik legalább 2 héten keresztül, akkor ő klinikai depresszió diagnosztizálható nála. Now, there is such a thing as situational depression, like something bad happens and you can become depressed. Van egy szituációs depresszió is, ami azt jelenti, hogy valami rossz történik az ember életében, és ettől depressziós lesz. You can, for example, lose your job and you can become depressed. Például, ha valaki mondjuk elveszíti a munkáját, lehet emiatt depressziós. Or the death of a loved one or family member can trigger depression. Vagy egy szeretett személy, egy családtag halála is okozhat depressziót. But in general, depression is something that is long-standing. It doesn't go away in like a few days. You have it for a long time. De a depresszió általában olyan dolog, ami nem pár napos, hanem hosszú ideig tart, nem csak 1-2 nap alatt vége van. Now, unfortunately, depression then is also linked to many other diseases. Sajnos a depresszió sok más betegséghez is köthető. So having depression actually increases your risk of heart disease. Ha valaki depressziós, a depresszió növeli a személy esélyét a szívbetegségre. They found that people who are depressed have a 4 times higher rate of heart attack. Azt látták, hogy a depressziós embereknek 4-szer nagyobb az esélye a szívinfarktusra. And 2 times higher risk of stroke. 2-szer nagyobb az esélye az agyvérzésre. And then increased risks of cancer, pneumonia, and of course suicide. Növeli a rák, a tüdőgyulladás és az öngyilkosság esélyét is. And then many depressed patients in general have common symptoms like headache. Sok depressziós betegnek vannak általános tünetei, mint például a fejfájás, decreased memory, az csökkent memória, asthma. A lot of patients who actually have asthma are depressed. sok asztmás személy emellett depressziós is. And then problems with immune system and increased stress hormones. Problémájuk van az immunrendszerükkel és megnövekedik a stressz hormonjaik. So there are a lot of underlying factors, like risk factors for depression too. Sok tényező van, ami befolyásolja a depressziót, ami depresszióra hajlamosít. So if you have a family history of depression, you have more risk for depression. Ha valakinek a családjában gyakran vagy előfordul a depresszió, nagyobb az esélye arra, hogy ő is depressziós lehet. And then there are developmental factors. Vannak fejlődési vagy környezeti faktorok is. Such as if you grew up in a single parent family, you have more risk for depression. Például, ha valaki egyszülős családban növekedik föl, akkor nagyobb az esélye a depresszióra. Or if in your childhood years you were exposed to sexual abuse or physical abuse. Vagy ha valaki gyerekkorában fizikai vagy szexuális zaklatásnak esett áldozatul. If you, as a teenager, had depression issues, as an adult, you're at risk for depression. Ha valaki kamaszkorában átment depresszión, akkor felnőttként nagyobb az esély arra, hogy újra depressziós lesz. And then if you use drugs and alcohol early, like in your teenage years, that even is a risk factor for depression. Ha valaki tínédzser korában használ drogot, alkoholt, az is tényezője lehet annak, hogy depressziós lesz később. There's also been several studies done that girls who go through puberty early actually have increased risk of depression. Sok tanulmány vizsgálta azt, hogy azok a lányok, akik korán mennek át a pubertáson, nekik is nagyobb az esélyük arra, hogy depressziósak lesznek. And I think you just kind of know this sort of naturally, but if you have disturbance in your circadian rhythms, if your sleep or your schedule is not consistent, you can have more risk for depression. És ezt talán tudjuk így általánosan is, hogyha a napi ritmusunk, az alvásunk, a napi folyamataink felborulnak, akkor nagyobb az esélyünk arra, hogy depressziósak leszünk.
If you have poor nutrition or exposure to toxins, that also will increase your risk for depression. Ha rossz táplálkozunk, kevés tápanyagot kapunk, vagy valamilyen mérgeanyagokkal kerül kapcsolatba, ez is növelheti a depresszió esélyét. So I want to talk a little bit about how stress affects depression. Szeretnék kicsit beszélni arról, hogy a depresszióra hogyan van hatással a stressz. So, we talk about stress a lot these days because everybody has stress. Sokat beszélünk a stresszről manapság, hiszen mindenki is stresszes. So there's many definitions of stress, but one definition I like is that stress is the body's response to some type of challenge. Sok definíció van a stresszre, de amit én szeretek használni, hogy a stressz az a test válaszol valamilyen kihívásra. So it can be a mental challenge. Ez lehet egy értelmi kihívás. It can be a physical challenge like a sickness or illness. Egy fizikai kihívás, egy betegség. Or an emotional challenge. Vagy egy lelki kihívás. But it's the body's response to this challenge. De a test a stresszel válaszol erre a kihívásra. So if you have stress, there's three main stress hormones that are produced. Ha valaki stresszel megy keresztül, van 3 fő stressz hormon, ami ilyenkor keletkezik. Cortisol is the famous one. A kortizol a leghíresebb. And then there's also adrenaline and then norepinephrine. Van még az adrenalin és a norepinephrine. Now, they found that babies inside the mother's womb, if their mother has a lot of stress during the pregnancy, azt találták, hogy a gyermekek, amikor még az édesanyja a méhében vannak, ha az édesanyja sok stresszel megy keresztül a terhesség alatt. So these babies will have increased risk for depression and other, psychological problems when they grow up. Akkor ezeknek a csecsemőknek, gyerekeknek nagyobb az esély arra, hogy depresszió vagy más pszichológiai problémával nézzenek szembe, hogy felnőnek. And actually cortisol, which is one of the stress hormones, decreases the rate of the baby growing in the womb. És a kortizol, vagy az egyik stressz hormon, az csökkenti csökkenti a gyerek növekedését az anyaméhben. So let's look at the first stress hormone. It's called adrenaline. Nézzük meg az első stressz hormont, az adrenalin. Another name for adrenaline is epinephrine. Egy más név az adrenalin, az epinephrine. Now, this is also a famous hormone known for what we call the fight or flight response. És arra is híres, hogy ez válaszol a verekedésre, vagy a repülésre. Nem tudok ezen. So basically, these stress hormones were originally designed if you have a very stressful situation. Ezek a hormonok akkor azért vannak, hogyha valaki nagyon stresszes helyzetbe kerül. For example, let's say it's late at night and you're walking down a dark street alone. Például késő este van és egyedül sétálok egy sötét utcán. And there's nobody else on the street. És senki más nincs az utcában. And suddenly you hear footsteps behind you. Egyszer csak lépéseket hallunk magunk mögött. And they're getting closer and closer. És egyre közelebb érnek a lépések. And then finally you hear a voice right behind your ear. És hallok egy hangot a fülünk mögött. Who says, "Give me your wallet." Add a pénztárcádat. So this is when your stress hormones are produced in your body. Akkor keletkeznek a stressz hormonok a testükben. So one of them again is adrenaline. Az egyik ilyen hormon, tehát az adrenalin. So the purpose of these hormones is in this type of situation. A hormonok célja az, hogy egy ilyen típusú szituációban it shuts down all the unnecessary functions in your body. Lezárja azokat a testfunkciókat, amik akkor nem szükségesek. So by unnecessary, I mean, unnecessary for that situation. Tehát az, hogy nem szükséges, úgy értem, hogy ebben a szituációban nem szükséges. And it prepares you to either run away, felkészít arra, hogy vagy elfussunk, or fight. Vagy harcoljunk. And so what it does basically is it starts to how can I say, release energy sources from your body. Tehát elkezd energiát felszabadítani a testből. So that you'll have energy to run away. Hogy energiát legyen elfutni. And then it shuts down things like digestion because you don't really need to digest food at that moment. És lezárja dolgokat, mint az emésztés, hiszen akkor az emésztés nem annyira szükséges dolog. And even your immune system, you're not really going to fight a bacteria at that moment. És az immunrendszerünk is ilyen, amire nem annyira szükséges, hiszen nem épp akkor kell egy baktériummal elküzdenünk feltétlenül. But you do need your muscles to work. Szükségünk van arra, hogy az izmaink működjenek.
and your brain to work, so you know what to do. És hogy az agyunk is működjön, hogy tudjuk, hogy mit kell tenni. So this is where it delivers energy to your brain and your muscles. Tehát az agyunkba, az izmainkba küldi az energiát. Now the next stress hormone is norepinephrine. A következő stresszhormon a norepinefrin. Works similarly to adrenaline. Hasonlóan működik, mint az adrenalin. But it's also in the brain as a neurotransmitter. De ez ugyanakkor az agyban, mint neurotranszmitter működik. So norepinephrine will increase your heart rate. A norepinefrin az növeli a szívverést, increase your blood pressure, növeli a vérnyomást, and again, bring more blood to your muscles. És több vért küld az izmokba. And also bring more oxygen to your brain. És több oxigént az agyunkba. Now, because it's a neurotransmitter, it's also used in the treatment of depression. Mivel ez egy neurotranszmitter, szintén felhasználják a depressziónak a kezelésében. Now, the third stress hormone is called cortisol. A harmadik stresszhormon a kortizol. Also known as hydrocortisone. Hydrocortisonként is ismerik. So you may be thinking, I know what hydrocortisone is. Azt mondjuk, hogy én tudom, hogy mi ez a hidrokortizon. I have some hydrocortisone cream at home. Van ilyen krémem otthon. So, yes, that's right. Hydrocortisone is used as an anti-inflammatory medicine for a lot of skin conditions. Ezt felhasználják gyulladáscsökkentő vagy gyulladás ellen gyógyszerként bőrbetegségekre. For rashes and things like this. Kiütésekre és hasonló dolgoknál. But in the body, in the blood, de a testben, a vérben it has some other effects too. Más hatásai is vannak. So it increases blood sugar. Növeli a vércukrot. And like we talked about, because you're not needing to have perfectly controlled blood sugar, it increases insulin resistance. És mivel it increases insulin resistance. Tehát mivel nem úgy érkezünk, hogy tökéletesen a vércukrunk, ezért elősegíti vagy növeli az inzulin, hogy a inzulinnak való ellenállást. And it suppresses the immune system. És meglepő, és az immunrendszer hatásait lecsökkenti. So it also decreases the formation of bone. És csökkenti a csontok kialakulását. And actually, long term shrinks your muscles. És hosszú távon csökkenti az izomzatunkat. Now, in the body, cortisol levels kind of like go up and down. This is normal. A testben a kortizol szint az föl és lemegy, és ez normális dolog. So the highest levels actually are in the morning between about 6 and 8 a.m. A legmagasabb szintje az reggel van 6 és 8 óra között. And the lowest levels are usually around midnight to 3 a.m. A legalacsonyabb pedig körülbelül 4 felé és 3 hajnali 3 között. So, as a stress hormone, cortisol is a good thing. Tehát mint stressz hormon, a kortizol jó dolog. But if you have a, chronic level of stress and you have a lot of cortisol continuously produced, this is a bad thing. De hogyha krónikus stressz alatt vagyunk és állandóan kortizol termelünk, akkor ez egy rossz dolog. Because it causes several bad things to happen in the body. Mert sok rossz dolgot okoz a testben. So long-term elevated cortisol will cause you to gain weight. Tehát hosszú távon a kortizol azt okozza, hogy súly gyarapodni fog. It will cause you to develop acne. Tehát néhány embernél ilyen bőrbetegségek, pattanásokat okozhat. You are at more risk for developing osteoporosis. Nagyobb az esélyünk, hogy csontritkolásunk lesz. And more risk for developing diabetes because your blood sugar is high. Nagyobb az esélyünk, hogy cukorbetegek leszünk, mert magasabb lesz így a vércukrunk. You will have increased risk of developing depression. Nagyobb lesz az esélyünk arra, hogy depressziósak leszünk. And actually infertility. És terméketlenséget is okozhat. Your skin will become very thin. A bőrünk nagyon vékony lesz. You will have more risk of developing blood clots. Nagyobb lesz az esélyünk, hogy a vérrögök lesznek az erekben. And cortisol also raises your appetite, makes you hungry. És a kortizol az növeli az étvágyunkat, éhséget okoz. So some other factors that make your cortisol go up. És más dolgok, amik a kortizol szintet növelik. So one is dehydration. Az egyik az dehidráció, amikor nem iszunk eleget, kiszáradás. So if you're dehydrated, your
Caffeine also will increase your cortisol levels. A koffein is növeli a kortizol szintünket. Not sleeping enough. Ha nem alszunk eleget. And refined foods, processed foods. És azok az ételek, amiket elrendezett ételek. And very stressful events in your life. És stresszes események az életünkben. So, this is a reason why you want to have managed levels of cortisol in your body. Ezért fontos az, hogy a testünkben rendben tartsuk a kortizol szintet. So you want to manage your stress levels. Tehát szeretnénk rendben tartani a stressz szintünket. So, keeping this in mind, here are some ways to treat certain factors in depression. Ezeket figyelembe véve néhány mód, hogy a depressziót tudjuk kezelni. So, now, some of these are lifestyle changes. Néhány ezek közül életmódváltoztatás. So they have found that taking long walks, like 1 hour walks a day, every day, actually helps in depression. Azt figyelték meg, hogy ha hosszú sétát teszünk, ha 1 órát sétálunk naponta, ez segít a depressziónak a kezelésében. Another thing that they've studied is something called light therapy. Egy másik dolog, amit tanulmányoztak, az a fényterápia. More exposure to light has been shown to increase serotonin levels. Hogy többet vagyunk fényen, ez növeli a szerotonin szintünket. Now you've heard of serotonin. Ismerjük a serotonin. Serotonin is one of the hormones in our body produced by the brain. Ez egy olyan hormon a testünkben, amit az agy termel. It's also produced in the digestive system. Ez ugyanakkor a temésztőrendszerben is kialakul. Serotonin is known as like the hormone of being happy. A serotonin az a hormon, ami boldogá tesz, vagy így ismerik. So one of the treatments they've studied for light therapy is within 10 minutes of waking up to exposure to bright light. Az egyik dolog, amit ebben megfigyeltek a fényterápiával kapcsolatban, hogy 10 perccel ébredés után, 10 perccel belül ébredés után erős fénynek legyünk kitéve. Now, light therapy is measured in a unit called lux. A fényterápiát a lux mértékegységben mérik. So lux is a measure of the brightness of the light. A lux az a fénynek az erősségét méri. So just to give you some idea, like 500 lux is the lighting in an office. Tehát 500 lux az mondjuk egy irodai fény. 400 lux is like when the sun is rising or the sun is setting. 400 lux, amikor a nap felkel vagy lemegy. And 10,000 to 25,000 is like full daylight during the middle of the day. 10 és 25 ezer között az a teljes napfény, a nap közepedél. So they generally say if you want to have some type of therapeutic benefit from light therapy, it has to be at least 2,500 lux. És azt mondják, hogy ha szeretnénk ha eredményes lenne ez a fényterápia, akkor legalább 2500 luxra van szükség. So they generally recommend, anywhere from 10,000 lux for almost 1 hour a day. Azt mondják, hogy 10,000 lux fénynek vagyunk kitéve körülbelül 1 órát, majdnem 1 órát naponta. Or like 2,500, 1 to 2 hours a day. Vagy 2500-nak 1-2 órát naponta. And I've actually looked at this on the internet. You can buy light boxes. És megnéztem az interneten, lehetünk ilyen fénydobozt is. Also, deep breathing and exercising outdoors has been found to be beneficial in depression. A mély légzés és a szabad levegőn való mozgást is úgy találták, hogy hatásos a depresszió ellen. Now, for people who have depression related to problems in their daily schedule or circadian rhythms, azok számára, akiknek a depresszió köthető a napi ritmus felborulásához, one of the things that's recommended again is bright light when you're awake. Az egyik dolog, amit ajánlanak az, hogy erős fény érje, amikor felébred. And when you sleep, sleep in a dark room. És amikor alszanak, akkor sötét szobában aludjanak. With no noise. Ahol nincs semmilyen zaj. I remember when I was in medical school. Emlékszem, amikor az orvosi egyetemre jártam. Sometimes I would be studying late at night. Néha késő este is tanultam. And I would fall asleep with like the radio on and the light on. Tudtam el, hogy még fel volt kapcsolva a villany és a rádió. And I would just fall asleep right at my desk. Aludtam az asztalon. So that's bad sleep. És ez egy rossz fajta alvás. And thankfully I didn't get depressed, but that's not the way to sleep. Jó az, hogy nem lettem depressziós, de nem ez a helyes módja az alvásnak.
like to sleep with a little light on. Ismerek olyanokat, akik szeretnék úgy aludni, hogy van egy kis fény a szobában. But if possible, it's better to sleep in a dark room. De ha lehetséges, jobb az, ha sötét szobában alszom. I know some people leave a light on so, they don't fall down when they're going to the bathroom. Vannak egy kis fényt hagy, hogy ne essen el, amikor a mosdóba kimegy. I guess that's okay. De rendben van. I don't want you to fall down. Mert nem akarom, hogy elessenek. But I mean, in general, it should be as dark as possible. De átlagosan legyen olyan sötét, amennyire csak lehetséges. And, just trying to have a attitude of thankfulness. Jó, hogyha van egy ilyen hálás lelkületünk. And to think about positive things is helpful. És ha jó dolgokra gondolunk, az is jó. Now, people don't often think about the role of nutrition and depression, but there is a significant role. Az emberek nem mindig gondolnak arra, hogy a táplálkozás szerepet játszik a depresszióban, de igenis nagy szerepe van. Now, many people who have depression have, unknown to them, have like low vitamin B12 level or low folate levels. Sok ember, aki depressziós, ugyan nem tudja, hogy alacsonyabb B12 szintje vagy a folsav szintje. They might just be eating like the wrong foods for depression. Talán rossz ételeket tesznek a depressziójukhoz. Also, they may be eating a lot of what we call simple carbohydrates, like white flours and things like this. Vagy talán sok ilyen egyszerű színhidet tesznek, mint mondjuk fehér lisz vagy hasonlók. So one of the things I recommend in depression is to eat foods high in tryptophan. This is another chemical. Egy dolog, amit ajánlnak, hogy együnk triptofánban gazdag ételeket, ez egy másik ilyen kémiai anyag. Tryptophan is the chemical that's right before serotonin is made. So it's the chemical that becomes serotonin. Tehát a triptofán az az anyag, amiből a serotonin készül, vagy előáll. So if you eat foods high in tryptophan, the thought is you'll make more serotonin. Tehát a triptofánban gazdag ételeket eszünk, akkor több serotonint termelünk. So foods high in tryptophan are like pumpkin seeds, Azok az ételek, amik magasak triptofánban, azok a tökmag, tofu, sesame seeds, szezámmag, walnuts, dió, almonds. mandula. So a lot of nuts and seeds. Sok mag és olajos mag. And then folate. Folate is another nutrient that is low in a lot of people with depression. A folsav szintén olyan tápanyag, ami sok depressziós emberben alacsony. So there's a lot of folate in black-eyed peas. Sok olyan folsav van ebben a babfajtában, amiben a black eyed, nem tudom, egy kicsi barna babért fekete pontfara, de nem tudom mi a magyar neve. Lentils, Lencsében, okrában, navy beans, egy másik babfajtában, spinach, perbogula, and mustard green. és a mustár növények zöldjében, levelében. Now, we've talked already a lot about like omega-3 and how good omega-3 is. Beszéltünk már sokat az omega-3-ról, és hogy ez milyen fontos dolog. As an anti-inflammatory agent. Ami segít abban, hogy ne a gyulladás csökkentő anyag. But omega-3 foods are also helpful in depression. De az omega-3-ban gazdag ételek szintén segítenek a depresszióban. And then finally, foods high in vitamin B6 are helpful in depression. És azok az ételek, amik magasak a B6 vitaminban, szintén nagyon jók a depresszióra. And they're found in bell peppers, A zöld paprikában, articsókában található, sunflower seeds, napraforgómagban, sesame seeds, szezámmagban, and bananas. banánokban. So maybe you're wondering why vitamin B6. Talán kérdezhetjük, hogy miért pont a B6 vitamin. So tomorrow we'll talk a little bit about the role of melatonin in depression. Holnap többet beszélünk a melatonin szerepéről a depresszióban. How many of you have heard of melatonin? Ki az, aki hallott a melatoninról? Yeah, you've heard of melatonin, yeah. So melatonin is, vitamin B6 is necessary to make melatonin. A B6 vitaminra szükség van arra, hogy melatonin termelődjön. So we will talk more about this tomorrow. Erről többet beszélünk majd holnap. So I'm looking forward to seeing you my last night tomorrow as we talk more about depression. És nagyon várom, hogy minél többük itt legyenek az utolsó estében, amikor a depresszióról